Na de itt is mondjuk a Stanley Parable-nek a folytatásával. Igen, tudom. Leégtem. Lehet röhögni. Kos. Szóval itt is mondjuk a Stanley Parable-nek a folytatásával is meg fogjuk nézni a maradék endingeket. Tehát a legelső az az összezavart ending, ahol elmegyünk jobbra, majd bemegyünk szépen egy random ajtón, és lemegyünk a liften, gyakorlatilag ennyi. Itt volt ugye az az Adventure Line-os baromság, amikor követni kellett egy kis vonalat, és volt az jó szó, hogy na lássuk csak? Tehát itt vagyunk a maintenance roomba, és le fogunk szépen menni a lifttel, lássuk? Semmi új, pedig most magammal hoztam direkt a liftet. Ő neki az ötlete volt amúgy. Good Stanley, I'm glad you found your way here. I knew you'd find this place eventually. A francba vagyunk. You see, your friends and I are concerned for you, Stanley. We've come together here because we care about you very much. It's this bucket you're carrying around everywhere. The bucket isn't even from the original Stanley Parable. It's just sequel content. We're the ones that matter, Stanley. Classic characters from the first game, like the Adventure Line and the Broom Closet. Because that's what fans want from a sequel. They want more of their favorite jokes, not this bucket that they've never seen before. Na, Vödör is jó, Vödör is jó. I know I'm the one who gave you the bucket, but you're spending too much time with it. Don't you want another story involving the Adventure Line? We could make the Adventure Line go somewhere new. Yes, that's what the fans want. Let's do it. Okay. Zenét is visszakaphatjuk, look at that wacky line. Who knows where it'll go off to next? Oh, and it played some silly music as well. Silly music? Azaz. Oh, nem, ez ugyanoda megy. Now ez nem új this hely. is what the Stanley Parable is all about. Don't you remember all those great jokes from the original dialogue? Also, Stanley is addicted to drugs and hookers. Yes. It's as classic now as it was back then. Let's do it for the fans, Stanley. Let's give them more content exactly like this. But if we want to do that, you're going to have to give something up. Ez egy befejezetlen szoba. Csabáját figyelj, hogyha a rajongók ezt akarják, akkor ezt fogják megkapni, ha bár nem tudom, hogy ez a lent. Én erre nem emlékszem erre a lent részre. Itt mi a franc történik? Hova visz minket a narrátor? Ez lehet a legszászibb hely, ahová eddig jöttünk szerintem. Szóval... Don't you get it, Stanley? We need to get rid of the bucket. That's why I'm very proud to introduce a brand new character. Nem áll. This is the Bucket Destroyer. I think it'll make a wonderful new addition to the rich lore of the Stanley Parable. True, it also was not in the original game, but it's such a well-fleshed-out character with so much personality that to me it already feels as though it's been part of the cast all along. Erősen kétlem. Ha egy karakternek az alapja, hogy megöl egy másik karaktert, akkor felejtsük el, rosszul van megírva, kész. Surely you don't need me to spell it out for you. Hé, de legalább egymásba mennek a fogaskerekek. Say goodbye to the bucket. And then pop it into the machine when you're ready. Most komolyan bele kell vágnom a vödröt a Vödör pusztító 3000-be, vagy mi volt ennek a neve? Now listen to me. It's crucial that you give it the bucket. I don't know what the bucket destroyer will do if it can't destroy your bucket. Destroying buckets is all it knows. That is its singular personality trait. Nem. Sure, I can hear you saying, how does a character with only one personality trait deserve to join the pantheon of beloved Stanley Parable characters? Well, you see, if you were to really explore the bucket destroyer, you would see that its desire to crush buckets is so densely loaded with complexity and nuance that it's really like 10 personality traits. What other object in this game can you even say that about? The broom closet? Certainly not. I wonder what sort of bucket destroyer merchandise the fans will be clamoring for after this. A Vödör pusztító merch nagyot fog majd menni. Getting very upset now, you'll have to hurry and feed it. We can't get back to the classic Stanley Parable characters like the Adventure Line or the Bucket Destroyer until you crush that damn bucket. Quickly now, the fans are waiting. Do it for the fans, Stanley. Give the fans what they want. Hurry and... Szétpukkantunk? Vagy kipukkant szét? No way, ott megy a Bucket Destroyer. Szerintem meg lehet, hogy megdöglött a Vödör pusztító. You had so much potential. We were going to do such marvelous things with you. Ennyi volt. Bevezettek egy új karaktert, a Vödör pusztítót, szét is pukkant, ennyi volt, kész. Nincsen többé. New friend. Viszlát, új barátom. For the moment in time that you were here, you were magnificent. Csodálatos voltál addig, ameddig itt voltál, így van. A Vödör pusztító jobbat érdemelt volna. Mondjuk jobb lett volna, hogyha nem egy olyan karaktert csinálnak, ami szó szerint csak annyira épül, hogy elpusztítson egy másik karaktert. Tehát
Nem éppen a legfényesebb írás, azt kell, hogy mondjam. Ennyi volt. Szerintem ez volt kifejezetten a Confusion ending. Mi lenne, hogyha visszamegyek, és belerakom a... Nem akarom szerintem, mert attól félek, hogy akkor elveszi tőlem a játék, tehát úgy teljesen. Oké, a következő, csak szimplán lesétálunk a vödörrel a kezünkben, ugye a cargo liftes jelenetnél, szóval megnézzük szépen azt is. Utána jön a vödörrel a vent, szóval vannak itt még endingek, el kell szórakoznunk egyszer a cargo liftel, hogy ugye ráállunk, aztán visszasétálunk róla, csak hogy szimplán le kell sétálni. Vannak itt még jóval bőven endingek, kíváncsi vagyok mindegyiknél mit mond a narrátor, mert nagyon szórakoztatóak ezek. Jó, olyat fogok most mutatni. But Stanley feared that any path he walked might lead to the separation of himself and the bucket, his dearest friend. So he threw himself to his death, that they might die in one another's arms. Oh. How deeply touching. Hát hát ja, jó. Oké, visszamegyünk és elkezdünk szórakozni a cargo lifttel. Oké, tehát akkor cold feet ending, visszatértünk. Oh well, look who's got cold feet. Well, from here, it looks like the only way forward is down, since the lift won't be coming back, but that's okay. You've got a bucket. Did you know that buckets are routinely used as cushioning devices? It's true. Erősen You can kétlem. fall on a bucket from literally any height and survive. Ezt nagyon-nagyon erősen kétlem. De lássuk csak, hogy megfogja az... Whoops. Looks like I was wrong. How clumsy of me. Ó, hát mennyire ügyetlen. Rendben, akkor vissza, és a következő az nem más lesz, mint a vent ending, hogy átsétálunk a venten, tehát a szellőzőn, és megmondom őszintén nem emlékszem, hogy mi történt ott az eredetiben. Szóval itt vagyunk, és ventre lesétálunk, most jövök el ide harmadjára ebbe a videóba, ezt az útvonalat, ezt már nagyon ismerem. Ó, igen, itt kötünk ki a vödör... Várjuk, itt voltunk már. Ezt megnéztük már, ezt az endinget szerintem. Itt kezdenek el beszélni a vödörről, igaz? Szerintem ez az ending, ezt valószínűleg láttuk már. Igen, ezt láttuk már. Oké, akkor menjünk el az apartmanba a vödörre. Oké, szóval apartman ending, ami ugye errefele van, tehát csak szimplán át kell mennünk. Literálisan ennyi. Jó, és tehát ezek után van még egy. Go into this dark room over here. Stanley once again obeyed blindly. Úgy érzem, hogy ezt már megcsináltam. Az valós, hogy én ezt már megcsináltam? Now pick up the phone, said the bucket. Pick up the phone and it will take us back home, where we can go about life together. Igen, ezt láttuk már, ezt az endinget. Jó, akkor ez az utolsó vödrös jobboldali ajtós ending. Ezután tehát már csak olyanok vannak, amik a két ajtó előtt vannak. Szóval vödörre kihúzzuk a konnektort. Oh, hold on. Why did you unplug the phone? Were you trying to resist the bucket's orders? Stanley, I was joking. Obviously, the bucket isn't talking to you and telling you to do things. Buckets can't talk. It was a joke. Don't you get the joke? It's funny, Stanley. A talking bucket. Egy vicc csak addig vicces, ameddig nem kell magyarázni, hogy miért vicces. Oh, goodness. I must have really bungled up the delivery if you actually took me seriously. Where did I mess up the joke? Should I have paused for longer or spoken quicker? Comedic timing is so difficult. I wish I were better at it. But there isn't exactly an instructional video on comedy that one can watch to fully... Oh wait, yes there is. It's sitting right here. Let's take a look. Oké, nézzük csak meg, hogy hogyan kell viccesnek lenni. What is comedic timing? Oké. What is comedic timing? How does it work? How long should it last? How can it be used to effectively silence your political enemies? Wow, az utolsóra nincsen szükség. Can it be taught in its entirety within 90 seconds? Ja, valószínűleg. Thankfully, the answer to all of these questions is yes. Azt hiszem, no lesz. Let's dive deeper. Oké. If you've ever told a joke or made someone laugh, in all likelihood, you did it while standing 50 to 80 centimeters from them in a room of no more than 76 degrees Fahrenheit, with one of your arms raised straight upward at a 15-degree angle from your body. These are the optimal conditions for good comedic timing. Gyanúsan specifikus. Start by stating and spelling your name. Oké, a nevemet el kell Provide a betűznöm. brief synopsis of the joke, including the specific times at which the recipient of the joke will laugh, and then spell out your name a second time. With these steps complete, it's time to begin the humor. Speak the entire joke in no more than 18 seconds and no less than 13 and a half, pausing only for bathroom breaks when necessary. Me? When the joke has concluded, it is customary to inform your listener that the joke is over by declaring in your loudest possible voice, "I'm dunny with the funny." I'm done Let's with the practice funny. screaming, "I'm dunny with the funny." I'm done now. with the funny. I'm done with the funny. Good.
Okay. This saying is a perfect example of expectations management, which is the cornerstone of good comedy. Ja. Finally, it's time to hand out surveys. Collecting hard data from your audience on how rapt they were throughout the joke is the only way to grow or learn as a comedian. An effective survey should be no less than 10 pages long and should include the same question reprinted several times, just to ensure the survey taker is actually paying attention and not simply filling in answers at random. And that's all there is. With these strategies at your disposal, you'll have audiences doubled over in laughter and even tripled over in laughter in no time at all. Just remember to let them stop laughing at some point, you gut-busting little scamp. After all, we're each of us needed on the front lines of the war to fight the 12-legged invaders who threaten our very existence and who very likely die in a hailstorm of bullets and mandibles. All of us must be prepared to give our lives to this noble cause, just as our children must do after us, and their children after them. Godspeed, and may Earth reign supreme. Erre én valahogyan nem emlékszem a comedic timingból, tehát... This video is a little outdated, isn't it? Well, yeah, no matter. I think the fundamentals of proper comedic timing are still as relevant today as they were back then. So with that in mind, I believe the only way forward is for us to return to the two doors and walk through all of this again, so I can try telling my story with more appropriate comedic delivery. Come along, let's head back. Jól van. Vissza? Visszamegyünk a két ajtóhoz, és tehát újra el fogja mondani a viccét. Jó, szóval újraindul a viccünk. Gondolom, tehát a szöveg is más lesz, megint csak tehát nem eshetek le. Ezt néztük ugye nemrég ezt az endinget. This time, I'm really going to nail the delivery. You'll be in stitches. A talking bucket, you'll say? How ridiculous. How absurd. What a hilarious concept. The king of comedy. That's what you'll call me. Thank goodness we had the instructional video. Yeah, otherwise, who knows where we'd be right now. Well, I wouldn't be the king of comedy, that's for sure. Hát ez egyértelmű, természetesen hát a videó nélkül. Stanley. The bucket spoke. Nah, ez rossz hang. Nah, majd útközben kitalálod, hogy kell, majd útközben kitalálod. Na mindegy, mindjárt visszamegyünk a kettő ajtóhoz, és akkor megnézhetjük. Újra mondja a narrátor a viccet. Nem sikerült, mert elhittük, amit mond, az igaz. Tehát akkor a Vödör az nem beszélt hozzánk, hát ez hatalmas nagy csalódás basszus, ezek után nem is tudom, hogy mit gondolják ezzel a Vödörrel kapcsolatban. Szóval a narrátor újra elmondja a viccét, na lássuk. Here we go. You ready? Okay. When Stanley and the bucket came to a set of two open doors, they entered the door on the left. Okay, bal oldalra mentünk. Mi? What? We're back at the phone already? Uh-huh. No, what's going on? There were supposed to be several rooms leading up to this. Nah, there was supposed to be a build-up to this point. Nah. A dramatic display of remarkable comedic wit which culminates in this scene with the phone. But now the timing's completely off. The joke will never land. Well, not the way it was meant to. And it's all my fault. I must have forgotten that the phone room comes immediately after the two doors room. What an egregious mistake. Nem közvetlen utána van. I don't deserve the title of King of Comedy. I'm nothing. I'm not even the lowliest joke-telling whelp. I think I need to go back and rewatch that instructional video again. Újra megnézzük? Surely that will help me improve my... Okay. Nézzük meg újra. Vagy most másik lesz, vagy... Here we go. You ready? Újra? When Stanley and the bucket came to a set of two open doors, they entered the door on the left. Okay, balra mentünk. Visszajöttünk. Üdvözlet. What? We're back at the phone already. Ugyanaz a szöveg. Jó, akkor mindenképpen Mi? Instant visszavág? Here we go. Okay. You ready? When Stanley and the bucket came to a set of two open doors, they entered the door on the left. Jó. Harmadjára még viccesebb, esküszöm. Ugyanaz a szaba, ha már hallom a hangba, igen. Tehát mindenképpen balra kell menni, ezt most már tudjuk. Oké, elnézünk balra. You were supposed to go through the door on the right, leading back to the phone. Did you not even look at the instructional video? I think this is all covered very clearly. There's no way I can make the comedic timing work now. It's done. The joke is completely done and over. It's all your fault, Stanley. Ma megint, minden az én hibám. In the community of other joke writers, I'm going to be shamed at every one of our meetings from now on. All because you couldn't watch a simple video and take a hint. Are you proud of yourself for bringing me down, Stanley? Are you proud? Oh.
Stanley, you love the bucket so much it's like you... it's as though all of your other most prized possessions pale in comparison. Yes. Well, let me try that again, Stanley. I heard that you are pale with shame over how unabashedly in love with a bucket you are. No? Still not? Is it the delivery? Pale with shame. Pale with shame? Pale... What's another word to describe a bucket? Stanley, this bucket is so metal, I think I saw it playing guitar. No. We're getting away from making fun of Stanley's obsession with the bucket, which was the whole point of this. I'm no good at these jokes. I need more instructional videos. That's exactly what it is. Akkor nézzük még többet. Me, the king of comedy again. More instructional videos. Let's see. Ennyi. Oké. És megint megkaptuk ezt az easter egget. Na mindegy, vagyis hát nem mindegy, basszus, ki akartam menni az ablakon. Pont ezt az easter egget akartam, hogy ki akarok menni az ablakon, de... Szomorú. Na mindegy, whiteboard ending a Vödörrel. Menjünk csak be ide, ez a whiteboard ending, igaz? Pontosan? Nem is reagál rá a Vödör szerintem. Dog módot benyomjuk. Nem, abszolút nem reagál rá a Vödör, na se baj. Hát akkor ennyi volt a whiteboard ending, ezt is megnéztük. Pont ki akartam menni az ablakon, a franc ugye meg. Hát akkor nem is tudom, hogy mit csinálják az őszínét megvalva. Ja, vissza a két ajtóhoz, nem, újra kell kezdenem szerintem a játékot. Szóval Vödör, visszamegyünk szépen, és kiesünk az ablakon, azt kell csinálni. Mász fel. Igen, jó. Viszontlátásra, map. Yes, whispered the bucket into Stanley's ear. We've done it. We've escaped from that dull office and that pesky narrator. At last, out here in the white void, we are alone. Now, and for the first time, I can reveal to you my true self. The bucket began to tell Stanley of its life and its history, of the countless wars it witnessed, desecrating the land and lives of untold numbers of innocent humans, and the bucket's own complicity therein, of sadness and regret, and the many years it spent dwelling on the actions it might have taken to curb the madness and the decay, if only it had been stronger, of hope and redemption, and its crusade to uplift the stock of life for the common man, to manifest justice where none existed, and the bittersweet reality of time, to see one's dreams and wishes met halfway, meted out in parcels like charity, and abandoned as soon as the warm glow of inspiration begins to dim. The opportunities to do so much more. There was so much it could have done, perhaps, the bucket wondered to itself. Perhaps, if it had seen its own darkness with a clearer perception. This was way too much for Stanley. What are you talking about? He screamed. You're a bucket! To this, the bucket No, furrowed it's Stanley its brow. wrong. No, Said the bucket. not since the evil wizard Gambhorata first ensnared me in his machinations as payback for the sacred amulet I stole Gambhorata? from his treasured vaults. I was young back then and could not conceive the ramifications of... No! Stanley screamed even louder this Ivan. time. This is stupid! You are a bucket! This is so stupid! Why are we even doing this? Stanley életre kelt, basszus. Tudja. Screamed. The bucket revealed its true form, transforming into a mighty beast of untold power, its fangs glistening like... Mi? My God, Stanley, you did it. You saved us from the bucket. Thank God you already had all 12 emblems of sages and knew the incantations to summon their true power. Otherwise, we would have easily been overwhelmed by the bucket's power. Hey, Johan. Speechless. You've demonstrated such bravery here today. Come, let's restart the game, and we'll agree to never again go trifling with this bucket, nor the dark magic cast away inside of it. Jó. Többet akkor abszolút nem is fogunk beszélni a Vödörről. Nem is kell. És megint itt vagyunk ebben a kék részlegben. Ez egy csodálatos viccetűző jelenet volt az ilyen RPG játékokban, meg ilyenekben. Na mindegy. Szóval... Következő az új content ending lenne ugye a Vödörrel. A new content ending szerintem nem elérhető nekünk. A két ajtó előtt kell lennie egy szobának a 416-os, amire ugye ráfogják, hogy tehát az a new content ending. Viszont ott benn kapjuk meg, tehát a Vödr... Igen, ez. De tehát ez nem new content, szóval...
sajnos ez tehát ennyi. Ez szó szerint ennyi. Szerintem az lehetséges, hogy megszereztük az összes endinget? Nagy eséllyel, megnéztem. Megszereztük mindet, kivéve egyetlen egy dolgot, ami ugye a művész ending, amihez 4 órán át kell játszani ezzel a babás mégémmel. Ezen kívül megszereztük az összes endinget, de tehát hogy ténylegesen az összeset. Úgyhogy szerintem akkor epilóg? Megnézhetjük az endinget, nem? Lássuk. Oké. Mi az utószó? Vagy végszó? Több évvel később. Ó, te vagy az, tényleg. És egyébként achievement vadászatot is csinálhatunk. Ó. Nincs itt semmi. Hol a vödröm? Hol a gépem? Hol az iroda? Még mindig annyira furának találom ezt a helyet, annyira nem élik ennek a játéknak a stílusába, annyira fura, jól van megcsinálva. Tehát értem, hogy miről van szó, de annyira gyanús ezt látni egy játékból, ami egész egy irodában játszódott. Oké, elfekedettünk. Wow. Ez egy eltört csákány akar lenni? Majd mindjárt megkraftoljuk, várjál. Megmelegedünk itt a tűzben. Honnan hoztunk egyébként egy irodai széket? Gyorsan kapunk erre választ, nem? Tehát, hogy itt soha. Ennyi? Oké. Wow. Ne, a sok székem. Nem, meg nem nagyon tudok sem erre sem menni, aha. Mennyi szék van itt? Ez basszus, mi lett Stanleyvel? A Stanley az nagyon rottyon van. Fel tudunk ezekre mászni. Ez jó lesz, én itt majd high groundot tartani kell, én azt mondom. Úgy. Szép zene, ami a háttérben megy hozzá egyébként. Este van. Wow. Mi mindenen átmentünk basszus. Hihetetlen, hogy több mint 40 endinget láttunk valószínűleg. Nagy esélye. Napfelkelte. Ez az, nem? Vagy inkább lemente. Tök mindegy, hogy melyik. Az érzés ugyanaz. Szép. Kövi? Wow. Az ott a skip gombos helyszín, de egyébként ahogyan látom, ilyen hőhullámok is vannak. Én el tudok menni? Itt benn volt a skip gomba... Nem, ez a múzeum. Ez a kicseszett múzeum, hát haló. És az a múzeumnak a kapuja, és az ott mi? Az az escape podunk? Stanley Parable 2, aha. Itt vagyok. Mi lett a zenével? Ez történik. Oké, escape podot mondjuk megnézhettük volna, remélem ezt újra lehet majd játszani. Miért van ilyen korom sötét? Haló? Mi a helyzet itt lenn? Értékelés. Stanley Parable 2. Cookie 9-nek a blogja? Ez nem az a faszi volt, aki nem szerette az eredeti játékot? Cookie 9. Igen. Ez az, akitől az egyik értékelés volt, akinek nem tetszett a játék. Ez egy létező dolog? Cookie 9-nek a blogja? Megtaláltam. Mondjuk abban nem vagyok biztos, hogy ezen a napon lett posztolva, de várjunk, felolvasom. Mint ahogyan sok más ember, én nekem tetszett a játékidőm az eredeti Stanley Parable-ben, ami alábecsüli azt, hogy mennyire ténylegesen csalódott vagyok a folytatásával, amíg az első játék tele volt egyediséggel, a Stanley Parable 2 unalmas, nem inspirált, és gyakran sértő a játék bázisának. Ahelyett, hogy kibővítették volna azt, ami miatt az első játék annyira élvezhető lett volna, a folytatás inkább egy olyan teritóriába érkezik, amit senki nem kért. Egy végtelenül mély lyuk, kit érdekel? Mik egyáltalán az új endingek? Mi van a szórakoztató helyekkel a Stanley Parable 1-ből, mint például az Adventure Line? Ehelyett inkább hülye mellékküldetéseket kaptunk, amiben figurákat kellett gyűjtögetni. Még ez a figyelemelterelés is félkésznek tűnik, a figurák összeszedése abszolút semmit nem ad. De meg kell, hogy mondjam, a vödröt igazából eléggé nyugtatónak használtam. Ez szerintem egy kamu review, tehát ez nem létezik. Egyébként Pet Pals. No way, a macskák és a kutyák barátok. Ez zseniális, de ez szerintem nem valós sajnos. Tehát a Cookie 9 értékelést azt láttuk. Ja, egyébként most elhiszáltam, hogy azért ilyen szar a fényviszonyom facecam-mel, ezt remélem ki tudom majd orvosolni. Mert az egyik lámpám nem ég. Az egyik lámpám megdöglött. Stanley Parable fejlesztője. Nem lesz több mellékjáték, nem lesz több folytatás. Amikor a Stanley Parable 2013-ra hatalmas sikerre, a fejlesztő mondta, hogy egy egész sorozatot szeretett volna belőle csinálni, de a Stanley Parable 2-nek a kritikusan rossz értékelései miatt a fejlesztő átgondolta a dolgait. Teljes mértékben egyértelmű, hogy a Stanley Parable az volt, amit a rajongók szerettek volna. Ezt írja a szövege. Mi viszont azt hittük, hogy volt egy meglátásunk, hogy mit szeretnének a játékosok, de eléggé így tűnik, hogy nem lehetünk volna távolabb az igazságtól. Ez az interjú átmegy arra, hogy
meg kell tartani a művészeti integritását az eredeti játéknak, és hogy abba kell hagyni a rajongók szidását, a kreatív meglátásainkkal. A szó bocsi több mint 25-ször szerepel. Wow! Get on the green, hallod? Menjünk az ődre. Real web amúgy nagyon hasznos, nagyon valós szerintem, és nem mindegy, gyere fel azért, hogy megnézd, mi van itt? Skip gombok. Ja nem, ezek a name gombok. Zseniális. De hallod, ez egyik ténylegesen beolvasná a Steam nevemet. Én nem tudom, mit csinálnék. De tehát kiégnék, az biztos. Nagyon-nagyon megérnék, hogyha az egyik egyszer csak úgy random beolvasná a nevemet. Stanley? Az valami youtubernek a profilképe? Talán az ilyen nagyon szögletes igazából. Hát jó, azért mondjuk egy négyzet. De szerintem valami youtuberre egy utalás akar lenni valószínűleg, vagy a fejlesztőkre, nem tudom. De tehát akkor van Stanley gomb is. Oké, én szeretném menni erre felé. Ó, a figurák! Mit megy már? Mind a 6, vagy mennyi van? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ó, hát már van belőle 20, tehát tök mindegy. Ennyi. 26 van belőle. Zseniális. Hát jó, csúszunk le. Mondjuk ez nem éppen csúszás, hiszen ilyen nagyon light séta. Aha. Ó, de üres lett minden. Mi történt az epilóggal? Haló? Ó. Üdv újra. Örülök, hogy láthatlak. De eléggé szomorú, hogy nem lesz még egy Stanley Parable játék. Láttad, hogy mit mondtak a fejlesztők? Meg kell hagyni az integritását az eredetinek. Micsoda érthetetlenség. Stanley Parable nem félt, ezért nem kellett megvédenünk. Csessze meg a hírnevet, csináljunk addig Stanley Parable játékokat, ameddig felrobban a nap. Vigyük át minden ezt a sorozatot, vigyük bele a mosárba és utána vissza. És mi, hogyha utáni fogják az emberek, kit érdekel? Tudod, ez a narrátornak a problémája volt. Annyira meg volt száva azzal, hogy mit gondolnak róla az emberek. Ne vésd le ugyanezt a hibát, ne ragaszkodj a hírnévhez, hagyd, hogy elégjen. Nem nehéz, sőt, meg is mutatom neked. Most megcsináljuk a Stanley Parable 3-at. Egyszerű lesz, csak megváltoztatjuk a menüben a betűt, vagyis a számot, bocs. Valamint szükség van egy nagyon-nagyon hülye alcímre a játékhoz, valamiféle hangos és figyelemfelhívó. Gyerünk csak, találj ki random szavakat és kombózd őket össze. A Stanley Parable 3 egy játék kedről. A Stanley Parable 3 egy játék kedről. Ez abszurd. Szeretem. Mindig, amikor újraindítod a játékot, mindig feljebb visszük egyel a számát a játéknak, és ki kell választanunk egy új alcímet. Így a Stanley Parable-nek legalább soha nem lesz vége. És a játékban sem fog változni semmi ezzel. A több tartalom berakása több munkának is tűnik, nem kell nekünk ilyesmi. Csak ugyanaz a tartalom lesz, újrahasznosítva és újrahasznosítva egy külön menüvel. Ez a játék az olyan szinten sokszor a porba döngölte már azt, amit a Ubisoft csinál, hogy ez nem igaz. Meg a Call of Duty játékok, meg a többi. Ez összét megvalva, ez nagyon-nagyon jól beszél arról, hogy na várjatok, te mit mondasz, szeretnéd, hogy ez legyen a terv? Nekem tetszik, de neked is ezt kell mondanod. Szóval ez nagyon-nagyon jól beszél arról egyébként, hogy az emberek mindig akarnak folytatást, valamivel folytatást, de nem mindennek van szüksége folytatásra, megmondom őszintén. Tehát megint csak felhozom példának a Shipwrecked. Az egyik kedvenc játékom volt, egyszerűen mai napig nem tudom egyszerűen kiverni a fejemből, annyira nagyon-nagyon tetszett nekem az a játék, hogy ez nem igaz. Nem hiszem, hogy szükségünk van folytatásra abban a játékban. Ugyanabban a világban csinálhatnak egy hasonló ARG játékot, de kifejezett folytatásra a Shipwreckedből egyáltalán nincsen szükség. Tökéletesen le volt zárva minden, hogyha nem lehet már hova bővíteni, akkor ne húzzák szét igazából semmire, mert akkor a végére már csak filler lesz, üres tartalom. Tehát nem lehet a végtelenségig nyúzni a semmit. Példának felhozom, ezzel nagyon-nagyon sokan egyet fogtok velem érteni, akik idősebbek, és nagyon-nagyon sokan nem fogtok velem egyet érteni, akik fiatalabbak. Szerintem a SpongeBob az ilyen 6. évad óta unalmas. Tehát az első évadok zseniálisak voltak, de most már annyi rész van belőle, hogy már tényleg mindent csináltak. Szerintem biztos, hogy annyi rész van, hogy van már 2 nagyon-nagyon hasonló rész, vagy ugyanolyan témájú rész. Iszonyatosan sok rész van, és szó szerint csak fejjel, kinél van ez, Nickelodeonnál? Fejik a tehenet, hogy minél több pénzt ki tudjanak belőle facsalni. Nem szükséges tovább folytatni. Ez a sorozat kárára megy inkább. Például felhozom a Gravity Falls-ot. Nagyon-nagyon sokan szeretnének 3. évadot. Véleményem szerint nincsen szükség a 3. évadra. Se egy folytatásra. Valami jöhetne ugyanabba az univerzumba? Igen. Na de folytatás? Semmi szükség rá. Tökéletesen lezárták. Nem... Sokkal jobb szerintem, hogy egy sorozat ott megáll, ahol a csúcsponton van, ahelyett, hogy tovább fejnék addig, amíg a végére már egyszerűen unalmas lesz. Úgyhogy nem.
Értem. Néha nem állunk készen, hogy tovább menjünk. Ez rendben van, hogyha megváltozik a döntésed és szeretnél folytatásokat csinálni, akkor gyere és beszélj velem. Én itt leszek. Vissza Stanley Parable 2-be. Jól van. Akkor végezzük a Stanley Parable-lel. Mit gondoltok egy achievement vadászós részhez? Holnap visszajöjjünk achievementeket vadászni? És én nekem van kedvem az őszintén megvan. Majd kíváncsi vagyok, mert tehát annyit kihagytunk. Miket hagytunk ki? Tehát olyan kriptik achievementek vannak, hogy 8, that's the achievement. Settings World Champion és Speedrun. Ezeket meg tudjuk csinálni, ezeket, tehát majd becsalom. Jó, a keddeset nem, ezt a 10 éveset, ezt nem tudom, amúgy megcsináljam legitbe, 10 év múlva valaki szóljon már nekem 10 év múlva, hogy indítsam ezt a játékot. Na mindegy, akkor végeztünk a Stanley Parable-lel. Én holnap szerintem vissza fogok még jönni egy achievement hajszás rámba. Csak mert tényleg egyszerűen nagyon érdekel, hogy a 8888, hogy a francba kell ezt unlockolni. Rájövünk majd, utána nézek, megcsináljuk szerintem, és akkor holnap visszatérünk. Valószínűleg a Stanley Parable-lel, hogyha ti is úgy mondjátok, hogy nem lenne baj, és akkor jövünk majd csösztök.